Sziasztok! A 104. rész cybermaradásról fog szólni. Ezt ezen a tréninget ültetésből gyakoroltam, és minden egyes megszakítás után, amikor a kutyát egy ledicsérem és egy feladattal végzünk, akkor a pihenés után mindig egy kis úgymond bekapcsoló játékkal kezdünk, és ez a bekapcsoló játék nálunk a menetelés. Láthatátok, olyan szépen menetelt Connor, és amint megkapta az űrvezényszót, úgy maradt. Én egyből léptem ki tőle, és nagyon szépen hajtja végre a feladatot. Egyébként ez a BH vizsgán egy részfeladat, hogyha kutyával menetelés közben kap egy űrvezényszót, esetleg mi megállunk, és utána kap egy űrvezényszót, majd elsétálunk tőle 30 lépésre. Mivel ezt szépen végrehajtotta, utána egy kicsit kioldom, kicsit játszok vele, és újra kezdem a helyben maradás gyakorlását. Elmozdul, megkapja az A-jelzést, és ha úgy marad, megkapja a dicséretet. Itt egy kicsit nehezítettem neki annyival, hogy most először elbújtam előle. Kíváncsi voltam, hogy kimozdul-e, de csak érdeklődve figyelt, aminek nagyon örültem, és visszatérve le tudtam jutalmazni neki ezt a helyben maradását. Ez is egyfajta alapozása a BH vizsgának a felkészülésére, hiszen ott helyben maradást kell végeznünk, amíg a páros, aki velünk együtt megy föl a vizsgára, végzi a feladatait. Ekközben én a kutyától egy 20 lépés leszek, és háttal neki. Nem fog tudni vele kommunikálni, és neki nyugodtan helybe kell maradnia. Úgyhogy ez elbújkálás ennek is az előkészítése. Még egy rövid helyben maradás, megdicsérés, és vége. Jó gyakorlás nektek is, sziasztok!